Az, hogy közben a hálószobámon otthon milyen zenét írok, igen, az ott most az a terv, hogy egy ideig nem Krúbival foglalkozok. Nem volt, hogy most elpostázok egy random velem egykorú srácnak Amerikában egy pólót. Jobban baba cheat, hadd meséljek neked magamról kicsit. Na, rapper jön, nagyszerű hős, Krúbinak hívják. Tenre hújj, el ne vakulj, ha szemen lő. Akartam egy olyan számot, amiben banánokról rappelek, és állok a mikró előtt 1,5 percig mozdulatlanul. Ezt tudni nem kell neked senki más. Rapper jön, isteni fő, Krúbinak hívják. Teste jól látni való, duzzadozó. Ja, lehet karriert csinálni abból is, hogyha fasz a zenét csinálom. Folyton a létől, jó mutat mellette egy magas vagy a gyönyörű szép nő. Úgyhogy csak olyan dolgokat fogyasztok az interneten, amit utána anyukámnak is meg mernek mutatni. 5050 tükörtojás sütöttem, 179 centi magasra megnőttem, 10-es skálán 7-es halsíromot belőttem. Gimiben a nőknek többnyire bejöttem, diplomám lett közben, nagy jövő áll előttem. A testtömegem 70, fullos a szettem, baba veled szerelembe estem. Garázsmenet! Sziasztok, ez itt a Garázsmenet, és itt van velünk Krúbi. Sziasztok! Szia, Krúbi! Fontos leszögeznünk az elején, hogy nagyjából azért észrevehető a munkásságod alapján, hogy nem vagy teljes mértékben kibékülve a rajongói kultúrával, de bocsáss meg nekünk előre is, mi azért eléggé szeretünk téged. A zenéket hallgatjuk orba szájba, és koncerteken is te voltál Bánkitón is, a hírneves Bánkitón, meg tavaly a Strandon. Én csak Szegeden egy Attilba voltam, de ennek kapcsán, ami tisztelek benned az az, hogy mersz felszólalni, vagy így oltani a saját rajongóidat is, mint mondjuk az üzenetekbe, vagy a Groovy sorozatban is volt egy kiszólásod benne. Mit gondolsz így ebben a közegben a legidegesítőbbnek? Hát nem tudom, mi a legidegesítőbb, egyébként ezek azért annyira nem bosszantó dolgok valójában, inkább csak így jól lehet velük viccelni, ezért kerül bele így a szövegembe, meg a videóimba, meg mit tudom én. Nyilván szoktam azon gondolkozni, hogy milyen lehetett azoknak az embereknek híresnek lenni, akik akkor voltak híresek, amikor még nem volt okostelefon, és nem lehetett fotót kérni, de nyilván akkor meg feltételezem, aláírásokat kértek, meg ugyanúgy oda mentek az emberek, szóval ez így elkerülhetetlen. Nem tudom, hogy melyik a legidegesítőbb része, nem mondom, de igazából nem olyan borzasztó, tehát nem úgy kell ezt elképzelni, hogy így otthon rage-elek a saját rajongóimra, hogy mi a faszért rajonganak értem, hanem inkább csak arról van szó, hogy ezek ilyen vicces szituációk, amik szerintem jól jönnek ki egy dalszövegben. De te vágytál erre valaha? Hát így kimondottan a hírnév részére nem tudom, hogy vágytam, az se lenne igaz, ha azt mondanám, hogy én csak a zene részét akartam, és sajnálom, hogy ezt a hírnév dolgot el kell viselnem, de az se lenne igaz, hogyha azt mondanám, hogy kifejezetten a hírnévért csináltam, tehát elsősorban zenei művészi ambícióim voltak és vannak, és valahol persze tudtam, hogy ha ez sok emberhez eljut, akkor ezzel az együtt jár, és szerintem nem probléma, ki vagyok vele békülve, és vannak nyilván előnyei, vannak hátrányai, de ez is csak egy életforma, amihez lehet alkalmazkodni. De abban szerintem igazad van, hogy a közösségi média erre csúnyán rádobott például. Én azt utálom legjobban, amikor lájkolok valakinek valamit, és utána kirakja Insta sztoriba flexelni, hogy úristen, valami gyökér lájkolt, és ő egy körrel több követős gyökér, mint a többi. De például volt egy olyan, kiraktál egy képet, aminek az volt a caption, hogy the best third in the game, ugye Fantano. Ja, igen. És bekommenteltem alá, hogy Melon Boys where you at, és belájkoltad, és kurvára örültem neki, és elküldtem a Dórinak, elküldtem azoknak az embereknek, akik még hallgatnak téged, hogy úristen, belájkolt Krúbi, de a büdös évben nem raktam volna ki sztoriba, hogy ezzel... Hát mindenki máshogy reagál ezekre, de ezt magamon is észre szoktam venni, hogy vannak bizonyos dolgok, amik most már, hogy mondjuk úgy, hogy a másik oldalán vagyok az érmének, és hogy így láttam, hogy milyen, amikor valaki ismert ember, így mondjuk látom, hogy ez egy olyan dolog, amit mindenki csinál,
akár irritáló tud lenni, de amikor mondjuk én nem voltam ismert, és nem gondoltam bele abba, hogy az, aki ismert, az is egy személy, nem csak egy popkulturális jelenség, akkor én is ugyanúgy csináltam. Én mondjuk eleve nem voltam soha aktív így social médiában, tehát mondjuk ez, hogy sztorikat rakok ki, tehát azért van Insta oldalam, mert a Krúbi miatt érdemes volt csinálnom, előtte nem is volt, de ettől függetlenül nyilván én is, hogyha találkoztam egy kedvenc zenészemmel, akkor kértem egy képet, és nem feltétlenül gondolkoztam azon, hogy lehet, hogy már 150-et csinált aznap. Szerintem ez teljesen érthető mindkét oldal ebben a kérdésben, tehát hogy persze vannak ilyen jelenségek, hogy online is akkor megosztják a kommentet, meg mit tudom én, de hogy nem baj szerintem, meg alapvetően ez is azt mutatja, hogy tök fontos neki a produkció, meg hogy számít neki, és ez egy tök jó dolog szerintem, és egy jó visszajelzésnek, jó visszacsatolás nekem, hogy ja, ennyire a szíve ügye az, amit én csinálok, ami tök megtisztelő valahol. És te több számodban is most a Lejtő, ami legutóbb jött ki, és még az üzenetekben, meg az értesítésekben is beszéltél arról, hogy ilyen lelki állapotodról viszonylag nyíltan, és ennek köze van a hírnévhez, vagy ahhoz, hogy most híres lettél, vagy pedig... Korábban is jött már. Igen, és hogy fontosnak érezted, hogy erről beszélj, vagy emögött mi volt a motiváció? Hát nehéz megmondani, hogy mennyi köze van magához a hírnévhez, de szerintem tehát arról van szó, hogy én a zenémben igyekszem tényleg így megörökíteni azt, amilyen én vagyok, a saját személyemet, hogy mit tartok viccesnek, mit tartok szomorúnak, mit tartok jó-rossz dolognak, és függetlenül attól, hogy ezt úgy csinál, hogyha nem futottam volna be, és úgy csinálnám, hogy nem vagyok ismert ember, de ugyanúgy írnám a zenéimet, akkor ugyanúgy belekerülnének szerintem az érzelmeim. És lehet, hogy más ember lennék, biztos hatott rám valamelyest ez az egész Krúbi történet, de nem gondolom, hogy azért kerül bele a zenémben mondjuk az ilyen személyes oldala az életemnek, vagy azért nem kerül bele, mert híres vagyok, hanem hogyha nem lennék ismert, akkor annak függvényében, hogy akkor milyen élethelyzetben vagyok, azt írnám bele a zenémbe, itt pedig ezt írom bele a zenémbe, mert ez van körülöttem. Csak hogy rádobott-e olyan, mint amikor az értesítésekben, hogy milyen édes a rapper élet, de mégsem ér véget a szenvedés. Hát ez szerintem ez egy ilyen létező jelenség, hogy úgy képzeli az ember, hogyha van egy ilyen kitűzött célja, és az valamelyest teljesül, akkor onnantól happy. De nyilván nem így van, tehát az ilyen lezárások az életben nem így működnek, az ember nagyon hamar alkalmazkodik ahhoz, amiben van, a saját élethelyzetéhez, és onnantól kezdve az lesz a normális, és onnantól fölfele néz az ember, hogy az milyen jó lenne, és onnan lefele néz, hogy ez borzasztó, és nagyon hamar megszokja az ember, és ez szerintem egy olyan dolog, amin sok zenész, aki rövid idő alatt nagy ismertségre tesz szert, meg egyszer csak karrier lesz abból, amit csinál, szembesül, hogy attól még így kb. Ugyanúgy kelsz fel minden nap, mint az előtt, és hogy nincsenek olyan nagy különbségek, és az embernek a személyes problémáit, lelki problémáit, mit tudom én, azokat a dolgokat, ami meg az ilyen önismereti folyamatok, amin végig kell mennie, az ugyanúgy keresztül kell mennie attól, hogy ismert, és hogy ezeken a hírnév maga nem változtat, sőt, még van, akinek meg is nehezíti, hogy ennyire fel lesz nagyítva a saját személye, és azt is így nehéz kezelni sok esetben. De nekem alapvetően úgy érzem, hogy inkább csak így azt akartam ezzel a sorral is mondani, hogy így igazán semmi nem változott, hogy van egy ilyen furcsa része az életemnek, ami olyan, mint egy ilyen másik dimenzióban létezne, hogy van ez a rapper életem, de hogy igazából így minden ugyanaz, és ugyanazokkal a dolgokkal kell megküzdenem így a hétköznapokban. De akkor tényleg nem érzed úgy, hogy mondjuk az elmúlt 3 évben így maga te, vagy az életed úgy a rapper életen kívül megváltozott volna emiatt? Biztos, hogy változott, de tehát azt gondolom, hogy változott volna amúgy is, tehát hogy most 25 vagyok, amikor elkezdtem ezt a Krúbi dolgot, 22 voltam, nyilván ez 22-től 25 éves koráig remélhetőleg változik az ember, meg fejlődik, tehát szerintem az nem is, nekem az sose szimpatikus, hogyha 40 éves rapperek arra flexelnek, hogy reelek maradtak, és ugyanolyanok maradtak, mert elég szomorú, hogyha valaki 40 éves korára ugyanott tart fejben, ahol 20 évesen. Úgyhogy azt gondolom, hogy egyébként is remélhetőleg egy bizonyos személyiségfejlődésen keresztül mentem volna, és valószínű, hogy hatott arra, hogy hogyan fejlődik a személyiségem, az, hogy ismert vagyok, igen. Tehát, hogy nehezen mérhető, meg nehéz elképzelni, hogy most mit csinálnék pontosan, ha nem ezt. De valami biztos hatott rám. De érdekes, hogy ebben, amikor beszélsz róla, akkor Krúbi dologként említetted, mintha egy eltávolítanál magadtól, mintha egy harmadik személyről beszélnél, és nem saját magadként hivatkozol Krúbira. Hát azért, mert ez egy szelete annak, aki vagyok, tehát, hogy
illetve, tehát nyilván ez most egy ilyen interjú környezet, és arról a Krubiról beszélünk, akit az emberek látnak, nyilván nem, aki most nézi ezt a videót, nem biztos, hogy belelát a magánéletembe, illetve vannak egyéb projektjeim, meg zeneim, meg egyéb dolgok, amikben így kifejezem magamat, és ezeknek egy része a Krubi. És persze a Krubi az a projekt, amivel leginkább bele tudom tenni magam, ugye egy magyar nyelvű projekt, amiben úgymond egyedül vagyok, vagy az én személyem köré van építve, tehát hogy abszolút úgy érzem, hogy tehát nem egy külső tényező a Krubi, ez nem egy szerep, ez nem egy ilyen produkció, amiből bebújok, kibújok, hanem ez én vagyok, de nyilván az, hogy én milyen vagyok, milyen formában teszem színpadra, vagy rá egy albumra, az egyrészt mindig csak egy pillanatnyi valami, tehát, hogy érted, nem én vagyok a zárulás feloldva a kislemez, hanem akkor, amikor azt kiadtam, akkor éppen így éreztem magam, és általában mire kijön egy album, addigra már más helyen van az ember, mert ugye sokáig dolgozik rajta, úgyhogy valószínűleg ezért van az, hogy néha így úgy hivatkozok erre, hogy Krubi produkció, egyrészt azért, hogy elkülönítsem, hogy amúgy vannak még más zenei projektjeim is, meg más dolgok, amikkel foglalkozom, másrészt meg azért, hogy amellett, hogy fontosnak érzem, hogy érezzék az emberek, hogy ez egy őszinte produkció, és ez én vagyok, amellett azt is fontos megérteni, hogy ez egy alkotás, ami és nem egy valóságshow, érted? És a másik zenei projekt az a metal zenekar? Igen, most azt nem... Ugye Pregnant With Pain néven futott ez a zenekar, ezt ilyen formában nem valószínű, hogy fogom folytatni, de kifejezetten tervben van, hogy most éppen ugye az Ösztönlény albumon dolgozom, de már majdnem kész, ki lesz adva márciusban, és utána kifejezetten várom, hogy utána megint egy másik projekten dolgozzak egy ideig, és az valószínűleg ennek a Pregnant With Pain iránynak a továbbvitele lesz. Nem annyira metálos szerint, de hogy mindenféleképpen egy ilyen elvontabb, avantgárdabb, izgalmasabb projekt, amiben nem is feltétlenül ragaszkodom ahhoz, hogy magyar nyelven nyomjam. Tehát inkább úgy mondom, hogy majd így az a tervem, hogyha kiadtam ezt az albumot, akkor tehát ezzel az albummal, az Ösztönlényel most tényleg így kihozok magamból mindent, ami most zenészként így úgy érzem, hogy bennem van, és utána szeretném a komfortzónámon kívül helyezni magam, kollaborálni emberekkel, különböző más projekteken, más nevek alatt, hogy azokból is tanuljak, fejlődjek, és amikor majd egyszer a jövőben megint egy új Krubi albumot kezdek el, akkor úgy érzem, hogy már egy nagyobb eszközkészlet áll a rendelkezésemre abban, hogy zenét csináljak, mert tanultam a többi projektben, amit csináltam. Szóval ez nekem mindig izgalmas, hogy csinálok egy ilyen projektet, és utána tudatosan áthelyezem magam egy másmilyen szituációba, ahol másmilyen zenét írhatok. Akkor most március 23 után jön egy kis visszavonulás a raptől? Hát olyan tekintetben nem lesz visszavonulás, hogy nagyon sok koncert lesz. De ez mondjuk tehát, hogy az Ösztönlény albummal nyilván ezzel most így megindítok remélhetőleg egy új érát, mint Krubi, és akkor azt az érát viszem tovább, azt az érát szeretném színpadra vinni, az Ösztönlény albumnak a tematikáját szeretném, hogyha visszaköszönne a fesztiválokon, klubokban, Budapest Parkban, stb. És az, hogy közben a hálószobámban otthon milyen zenét írok, igen, az ott most az a terv, hogy egy ideig nem Krubival foglalkozok, hanem így tágítom a zenei lehetőségeimet. Csak amikor lesz a következő Park ebből? A parkos koncert június 5-én lesz az Ösztön Show nevű koncert, amin az új album lesz bemutatva, illetve a régi számok is elhangzanak majd, és akkor azt is nagyon várom, mert eddig nem tudom, hogy budapesti koncertemen voltatok-e már, de mindig nyilván itt Budapesten nagyobb a közönség, nagyobb lehetőségünk van meg a színpadra is, hogy olyan show-t vinni, ami igazán különleges, és szerintem aki volt már a koncertjeimen, azt tudja, ez a budapestieken, hogy mindig valami nagy extrával készülünk, mind vizuálban, mind hangzásban, mind mindenféleket kitalálunk. Mindig azt szeretem, hogyha van egy koncertnek egy tematikája, hogy nem az az érzése az embernek, hogy elment egy koncertre, és felment a színpadra a zenész, és elnyomta a számokat, és lement, hanem hogy, mit tudom én, a zárulás feloldva, miután az kijött, az ugye ilyen telefontematikus LP volt, és ott a színpadra raktunk ilyen óriási okos telefonokat, amiken ilyen LED-falakként működtek, és ilyen kis interlúdok voltak a koncerten, amiben
Lil G-vel FaceTime-oltam, meg ilyen dolgok, és hogy szeretném mindig, amikor van egy újabb, nagyobb budapesti nagy koncert, akkor új szintet lépni, és így még többet adni az embereknek, még egy új világba bevinni őket, és tényleg egy élménnyel menjenek haza, nem csak egy ilyen átlagos koncertet lássanak. Meg a parkban ott van Smuk is. Oda is mindenhol jön olyan megint? Feltételezem, nem tudom, nem szoktunk kommunikálni erről, hogy jön, csak úgy megjelenik, szóval gondolom, hogy majd biztos jön. De ha már itt, bocsánat Annyi, hogyha már így kerülgetjük az új albumot, 23-án jön ki, március 23-án, mikor készült? Hát elmúlt 2 évben igazából. Folyamatosan? Tehát még a Nehéz Láb időszakból is? Hát az első beat az albumra az még az előtt készült, hogy kijött a Nehéz Láb érzés album, ugye az 2018 május. És azóta gyakorlatilag folyamatosan, ez egy ilyen elég nagy projekt olyan tekintetben, hogy egy egybefüggő történetet mesél el az album. Tehát ez nem egy olyan album, hogy így írogattam számokat az elmúlt 2 évben, és akkor egy ilyen csokorba foglalom őket, és tessék, itt van, hanem az elejétől kezdve, első pillanattól kezdve, mint album készült, mint egy egybefüggő konceptalbum, amivel valamit szeretnék mondani, meg bizonyos dolgokat kifejezni, és ilyen tekintetben nyilván nagyon sok munka volt benne, és mondjuk például a zárulás feloldva, ugye az 3 szám plusz a lenémítva, ami egy ilyen outro-szerűség, azok gyakorlatilag azok az ötleteim voltak, amik az elmúlt 2 évben úgy éreztem, hogy tök jók, meg minőségben olyanok, hogy is szívesen kiadom, de nem passzol az albumra. Nem a sztori része, hanem egy attól független valami, és abból lett így a zárulás feloldva, de már mi alatt a zárulás feloldvát csináltam, már bőven az Ösztönlény albumon dolgoztam, és ja, hát így gyakorlatilag kb. 2 éve készül az album, és akkor most már így utolsó simításokat végezzük rajta igazából. De ezt mindig is szerettem benned, mert Magyarországon szerintem engem nagyon idegesít, hogy rajtad kívül senkinek nincsen olyan amerikai felfogása, hogy itt Magyarországon mindenki csak szingülöket ad ki, és 2-3 havonta, vagy főleg a mainstreamben, 2-3 havonta kiadnak egy dalt, és csókolom, de te már rögtön debütáló albummal indítottál, utána még 19-ben fenntartottad így a figyelmet az zárulás feloldvával, ami részben tematikus volt, és akkor, és hogyha ez hosszabb lesz, akkor, vagy ez nagyobb történetet foglal össze, akkor ez már hány szám lesz? 10 darab szám, viszont elég hosszú számok, tehát közel 1 óra az album, tehát hogy elég sok minden történhet egy számban, ami, tehát nem, ezek a számok nem feltétlenül annyiból állnak, hogy elindul egy beat, rappelek rá is vége a számnak, hanem ezek tényleg egy kidolgozott dalok szerintem. És visszatérve az előző dologra, amit mondtál, hogy igen, hogy itthon inkább az a jellemző, hogy singlöket csinálnak 2-3 havonta csak videóval adják ki. Ez szerintem igazából elég nagy öngól. Tehát, hogy nyilván ezt egyrészt művészi szempontból is nyilván sokkal több lehetőséget ad egy album, hogy jobban egy albumra rákerülhetnek olyan számok, amelyek nem biztos, hogy alkalmasak arra, hogy klip készüljen hozzá, nem biztos, hogy alkalmasak arra, hogy önmagában singleként ott álljon, és azt mondja, hogy jó, most beleállok, hogy most ez a produkció, mert ugye ezeknél a singles előadóknál ez történik, hogy 2-3 hónapig ez a szám vagy, utána kiadod az újat, és utána mindenki azzal a számmal azonosít. Míg hogyha egy albumot írsz, akkor egy sokkal tágabb valami vagy az emberek fejében, amiben vannak ilyen dalok, olyan dalok, és egy teljesen más viszony alakul ki. Tehát nem az van, hogy egyike vagy azoknak az előadóknak, akik kiadtak egy slágert ezen a nyáron, de következő hónapra elfelejtjük, hanem egy sokkal közelebbi viszonyban állsz a saját hallgatóiddal, mert nem nézed őket hülyének. Nem gondolod azt, hogy hát ti ezt csak akkor fogjátok tudni értékelni, a 2-3 havonta egy számmal adagolom, és kaptak hozzá egy videót, szépen villog-csillog, és akkor biztos szeretni fogjátok, hanem megtiszteled a saját hallgatóidat azzal, hogy igen, vannak emberek, akik képesek leülni és meghallgatni egy 50 perces albumot, és gondolkoznak rajta, hogy mit is akart ezzel elérni az előadó, és nem abban vannak, hogy úristen, nekünk kell egy fülbemászó refrén most erre a 2 hétre. És ilyen szempontból szerintem művészileg óriási öngól ezt a 2-3 havonta egy számot kiadni, dolgot csinálni, de ráadásul karrier szempontból is öngól, mert ezek az előadók nyilván azért csinálják ezt, mert azt gondolják, hogy hogy ez a kifizetődő, senki nem hallgat már albumokat. Hogyha mindig adunk egy videót, akkor az mindig a YouTube trendingbe lesz. De valójában, ha megnézed azokat az előadókat, akik folyamatosan a YouTube trendingben vannak, óriási nézettségeik vannak,
hogy hányan vesznek egyet a koncertjeikre. Senki nincs ott. Mert rendben, hogy mindenki meghallgatja, amikor kiadnak egy számot, ha már csak trashből is, ha másból nem, de hogy valójában nincs fizetőképes rajongótáboruk, nem rajonganak a munkásságukért, hanem csak egy ilyen szenzáció, amit így éppen megnéznek. És ráadásul azért sem értem, hogy ezt miért csinálják, mert jó, értem, hogy egy ilyen YouTube videónál azonnal jön a visszacsatolás, mert látod a nézettséget, és azt gondolod, hogy ez kötöd össze egy idő után a sikerrel, hogy minél följebb vagy a trendingben, minél nagyobb a nézettsége, annál sikeresebb vagyok, mikor valójában ugye nem feltétlenül ebben mérhető, ez ugye látszik is abból, hogy mit tudom én, a belga, ha kirak egy új videót, szerintem megnézik pár százezren max, de minden évben parkos bulit csinálnak, és ott vannak a fesztivál nagy színpadokon, és országos turnékat csinálnak, teltházas turné, mert van egy valós rajongótáboruk, aki nem csak a YouTube videóik miatt követi őket. És annyira nem bonyolult ez, tehát hogyha megnézed a világ legsikeresebb előadóit, most ízléstől, szubjektív ízléstől függetlenül, mint Ariana Grande, Drake, Billie Eilish, érdekes módon mindegyik albumokat csinál. Tehát, hogy azt szerintem sántít az a mondat, hogy ugyan Ariana Grande management teamje még nem jött rá, hogy az albumok ideje lejárt, a magyar YouTube sztárok szerencsére egy lépéssel előttük járnak, tehát ez szerintem így nem állja meg a helyét, és annyira nem bonyolult. Tehát, hogyha tényleg csak karrierül akarod csinálni, meg pénzt akarsz keresni, ami szomorú, de akkor csináld, akkor nézd meg, hogy csinálja Drake, és csináld ugyanazt, és ő is albumokat csinál, úgyhogy csinálja albumot. Ennyi. Igen, egyébként pont ezt beszéltük Martinnal, hogy például Lil G-hez hasonlítottunk, mert ő volt már nálunk egyszer, hogy mögött jobban inkább egy kultuszt teremtettél tulajdonképpen, és ennek is köze van az albumhoz, nem? Mert ott sokkal többet tudsz adni magadból, mint hogyha folyamatosan csak sokkal odaadóbb közönséged van. Szerintem is, tehát az egy album az feltétlenül segít ebben. Lil G nyilván más eset, mert ő még nagyon fiatal is, és nagyon-nagyon fiatal a rajongótábora is, és nekik nem feltétlenül van pénzük koncertjegyre, stb. És ezért nyilván az egyébként is valamennyire torzítja az én irányomba az ilyen jegyeladásokat. De igen, szerintem is, tehát, hogy egy albummal egyszerűen tényleg ez van, hogy teljesen más viszonyod lesz a hallgatóiddal, és emellett, hogyha attól, hogy kiadsz egy albumot, attól még az albumokról a számokhoz csinálhatsz 2-3 havonta egy videót. Tehát valójában semmit nem vesztesz vele, csak közben megnyersz egy olyan közönséget, akinek az nem elég, hogy írsz egy 3 perces slágert 3 havonta. És amikor tartasz egy ilyen nagy parkos bulit, egy nagy show-t, akkor te mennyire vagy része a kreatív procedúrának, hogy okos telefonok ott a képernyő, vagy mennyire vagy ebben ezek mögött? Nagyon benne vagyok általában az ötleteléstől kezdve, valamennyire vázolom, van szerencsére mögöttem egy nagyon profi stáb, fényes, hangtechnikus, vizuálos, stb., akikkel ilyenkor le tudok ülni és vázolni az elképzeléseimet, ők meg tudják nekem mondani, hogy jó, ezt nem lehet megcsinálni, az hülyeség, az egész jó ötlet, de így kéne inkább, és akkor így úgymond együtt meg tudjuk szülni, hogy mi az, amit színpadra lehet vinni, és akkor a lebonyolításra meg az, hogy honnan kell ezeket bérelni, hogyan kell kezelni, úgyhogy faszán nézzen ki, az már nyilván nem az én hatásköröm, hála az égnek, mert akkor elég szar koncertjeim lennének. Viszont az, hogy tehát nyilván én tudom legjobban, hogy ez az album így számomra mit képvisel, vagy az adott korszak éppen mit képvisel, mit tudom én most az Uno turné, vagy mit tudom én, és akkor én tudom úgymond én vagyok az ötletgazda, és így stratégiailag kiveszem a részem ezekben, hogy így megtervezzük, hogy mi kerül a színpadra pontosan, és utána a lebonyolítás, meg az, hogy az ötleteimet kiegészítsék a saját ötleteikkel, az meg inkább a stáb része. Viszont az albumra visszatérve, ugye most jött ki az első lead single, a Lejtő, igen. És ez mondjuk a Nehéz Lábhoz képest akkor sokkal, hogy mondjam, funabb, sokkal ilyen viccesebb, szórakoztatóbb számokkal kezdtél, fogyasztkábítószer, pesties, stb. Igen. Ez most sötétebbnek tűnik. Ez lesz az egész albumra a koncepció? Egy elég sokszínű album, tehát azt nem merném rámondani, hogy ez a single nagyon jól reprezentálja az egész albumot, mert nagyon sokféle szám van rajta, de mindenképpen egy éles stílusváltás az előzőhöz képest. Tehát én, mint hallgató is, a kedvenc előadóimat, azokat szeretem, akik meg tudnak újulni minden albummal, mert amit már egyszer elmondták úgy, akkor miért mondják el még egyszer. Szerintem így az Ösztönlény is egy teljesen más album, mint a Nehéz Lábérzés, meg hazudnék is, ha ugyanazt az albumot, vagy hasonló lenne, mert amikor a Nehéz Lábérzést írtam, akkor
nem tudom, egyetemre jártam, dolgoztam, és mellette így viccből a haveroknak csináltam rapzenét, ami véletlen befutott. és most meg nyilván teljesen más élethelyzetben vagyok, és más dolgok foglalkoztatnak, meg igen, pár évvel idősebb vagyok, és nyilván más szituációban vagyok, mint magánszemély, és ezt tükrözi a zene is, meg zeneileg is más dolgok érdekelnek. Meg sokkal nagyobb eszközkészletem van arra, hogy valami faszát csináljak. Tehát azért az első albumnál sok olyan megoldás volt, hogy jó, hát ez így megvan a beat, akkor még ide egy szinti a refrénbe, aztán csá, még rappelgetek. Mikor ennél úgymond zeneileg úgy érzem, hogy sokkal több van bennem valójában, tehát hogy akár már ahogy a Pregnant Way Pain-nel is érződik, ami ott is ugye minden a hangszeren én játszottam valójában a stúdióban, meg az egy teljesen saját készítésű valami, amit egyedül csináltam a stúdió felvételeket, hogy zeneileg tök izgalmas, előremutató dolgokat tudok csinálni, és ezt szeretném a Krubi projektben is megvalósítani. Míg az első albumnál inkább csak így szórakoztál. Igen, az inkább csak így ilyen hobbi volt. Most meg akkor úgy voltam vele, hogy akkor beleállok rendesen, és csinálok egy olyan albumot, ami tényleg zeneileg is én azt szeretném, hogy kiemelkedő legyen. Aztán, hogy ez sikerül, azt majd meglátjuk az emberek. Jól sikerült, hobbi volt azért. Igen, azt hiszem én is. De van egy teóriám a Groovy sorozattal kapcsolatban, igen. Az, hogy nem tudom mennyire igaz, de szerintem ezzel részben előkészítetted az albumot. Nyilván mondjuk az egyszerűbb észrevett dolgok az, hogy gondolom várhatóan akik szerepeltek benne, azok talán feltűnnek az albumon is, de amin igazán gondolkodtam az, hogy szerintem azért csináltad, hogy az végén az XD kikerüljön, és kipróbálhassd magad éneklésben is. Egyébként nem volt semmilyen tudatos koncepció mögöttem, úgyhogy sajnálom, hogy az összeesküvés elméletedet. A lejtő is erre utalt. Abban is több éneklés volt. Hát több éneklés van az új albumon, az biztos. De hogy az XD az egyáltalán nem egy erre irányuló kimozdulás volt, illetve nincsen se Marshall Kodávid, se Híró, se Belő az albumon, úgyhogy ez is ki kell ábrándítanom az embereket. Egyszerűen csak így akkor az is egy ilyen lepattanó ötlet volt, amit tudtam, hogy nem kerül az albumra, és így úgy voltam vele, hogy azért csináljuk meg, mert szerintem vicces. És ennyi, tényleg csak egy ilyen, ott nyáron kicsit már itt belegabajodtunk, Seaside Danival, ő a producer, akivel együtt dolgoztunk az új albumon, meg az előzőn is sokat, és ott már kicsit így elegünk volt mindenből, kellett egy kis szünet, és akkor ott így csináltam valami mást, ennyi történt, de nem volt benne semmi tudatosság, hogy meg azért az XD hangzásra nem igazán olyan, mint az új Krubi album, még a lejtőben több is az éneklés, de azért azt gondolom, hogy az egy másik világ, meg hát az ikertestvérem volt, nem én innentől. És ennyi mindenben már a Krubi formációt lehet Krubit formációnak nevezni? Bárminek nevezni. Okay. Formáción belül is ennyi mindenben kipróbáld magad, akkor hogy jött az, hogy ezt kezdjünk el valami teljesen újat, egy teljesen új néven, mert akkor tulajdonképpen, ha még el sem mondod, hogy ez te vagy, akkor nulláról kell indulni. Honnan jött ez, hogy akkor kezdjünk minden teljesen újra? Hát egyszerűen vannak azért olyan ötletek a fejemben, amik annyira mások, hogy úgy érzem, hogy nem illeszthető ez alá, illetve nem is biztos, hogy ez a közönség az, aki nyitott rá, és úgy nem biztos, hogy jó összemosni a kettőt. Lehet, hogy bármi is lesz a következő projektem, ha elkészül, bármilyen néven is adom ki, lehet, hogy meg fogom osztani a Krubival, hogy amúgy csináltam egy ilyet, akit érdekel, nézze meg, de hogy így ennél többet nem kötném össze a két produkciót, hogyha egyszerűen más a célom vele, más dolgokat próbálok meg vele elérni, és igen, tehát az, hogy nulláról kell kezdeni, nem ezzel a másik, most amit a Krubi album után akarok csinálni zenét, amivel vannak ötleteim, az nem az a célom vele, hogy most abban megéljek, vagy parkos koncerteket csinálni, nem is biztos, hogy akarok bármilyen formában azzal koncertezni, az inkább csak úgy tényleg úgy kiélni a kreativitásomat, és tényleg az, hogy fejlődni zeneileg azáltal, hogy kívül helyezem magamat a komfortzónámon. Nincs kompromisszum, csak művészet. Így van. És ezzel a metal bandával is volt, azt mondtad, hogy 2000 aktív amerikai rajongó? Igen, meglepően. Ha megnézed Pregnant Way Pain videók alatt a kommenteket, akkor látni fogod, hogy angol nyelvű, mit tudom én, 50-60 komment ott van minden videó alatt, mert volt érdekes módon egy főleg amerikai, meg egy külön ország, de külföldi rajongótáborom,
akik így szerették, amit csinálok, vettek pólókat, CD-ket, mindig feladtam a postán. Úgyhogy, ja, meg egy-kettőjükkel így jóval is lettem, van egy James nevű amerikai srác, akivel ő maga is zenét csinált, és még valamikor, amikor az első, mit tudom, 30 pólót megrendelték, akkor mindenkinek írtam egy kézzel írt üzenetet. Nyilván nekem ez olyan eszméletem volt, hogy most elpostázok egy random velem egykorú srácnak Amerikában egy pólót, amit megvett, mert szereti a zenét, amit én így csináltam a hálószobámban, és felraktam YouTube-ra, meg Spotify-ra. És akkor írtam neki egy kis üzenetet, és akkor visszaírt csak e-mailben, hogy ő is zenét csinál, és majd elküldi, és hogy azóta is így írogatunk egymásnak, meg ő is kiadott azóta egy kislemezt. Mi is a neve? In the Basement, ilyen néven van. És egyébként énekelek is az egyik dalban, mert elküldte a sávokat, úgyhogy van egy amerikai feat. Van egy amerikai feat. Igen, nem nagyon ismeri őt senki, tehát ő teljesen underground marad, de ettől függetlenül tudod, ez egy ilyen tök izgalmas dolog nekem, hogy így, és igen, szóval volt és illetve van is gondolom, csak nem vagyok aktív most már évek óta a Pregnant VP-nél, nem is posztolok, de néha még mindig kapok üzeneteket, hogy na, mikor lesz új. Sőt, néha megtalálják a Krubi projektet, azok, akik ugye a Pregnant VP-t követték, és kaptam is egy kommentet az XZ videó alá, ami ugye csak minyonok szexelnek, vagy ilyen elég bizarr, főleg, ha nem tudsz magyarul, és csak látsz egy ilyen videót, és nem érted, hogy mi van. Van is alattam most is szerintem egy olyan komment, hogy Pregnant VP died for this. És így teljesen zavar van a csávó, hogy ezért? De, ja, szóval igen. De hát Kendrick is most fog kijönni elviekben egy rock albummal, szóval... Én is olvastam, de ki tudja, hát igen. Szerintem nem hiszem, hogy telébe beáll, és csinálj rock albumot. Hát nem is, de azok nem is jöttek be jól mostanában egyáltalán, se a Logic-féle Supermarket, se Kadinak semmit, tehát hogy ezt nem jöttek be. De azt el tudnád képzelni, hogy te így ezeket, hogyha így elmész erre a külön túrára, majd ezzel együtt ezeket építed bele a Krubi projektbe? Kifejezetten ez is a terv, hogy hát nem konkrétan, tehát nem próbálom egyesíteni a két projektet, de hogy igen, amilyen tudást, mint mondjuk producer elsajátítok, miközben teljesen más jellegű zenéket csinálok, amiket nem adnék ki, mint Krubi, azokat a skilleket, amiket remélhetőleg elsajátítok, megpróbálom majd átültetni a fő projektembe, ami meg a Krubi. És hogy ezek ilyen, mondjuk egy ilyen kurzus, amit elvégzek, hogy így tovább fejleszem magam, mondjuk így. És az ösztönlénynek miért az ösztönlény foglalja legjobban egybe az albumot? Miért ez a cím? Hát ezt így nehéz elmondani, úgyhogy ugye még nem hallottátok az albumot, meg úgy túl sokat spoilerezni sem akarok, de úgy érzem, hogy ez van így, ez az a szó, ami így jól megragadja, hogy mi van ennek az egész történetnek a mélyén, amit elmesélek ezen az albumon, mert ez egy napomat írja le az album, mit tudom én, este 7-kor indul, és hajnalba végződik, vagy valahogy így, és úgy érzem, hogy úgy tényleg ez egy olyan album, amiben sokkal kevésbé kifele nézek, és sokkal inkább magamba, és gyakorlatilag boncolgatom azt, hogy mi van bennem, hogy mi a valós oka annak, hogy bizonyos dolgokkal kapcsolatban bizonyos dolgokat érzek, bizonyos módokon reagálok, és gyakorlatilag így lehámozom magamról mindent, amilyen felépített dolog, ilyen társadalmi elvárások, meg mit tudom én, amik miatt kialakul egy embernek a személyisége, és megpróbálom visszahámozni, hogy mi van ennek az egésznek a mélyén. És akkor így jutottam el ez a címhez, hogy ösztönlény, meg ezzel is hangzik így többször az albumon, ez a szó különböző számokban, és így úgy éreztem, hogy ez foglalja legjobban össze azt, amit szeretnék ezzel az albummal. A lejtőben is már lehetett hallani. Ott is ott is ott volt a végén az ösztönlény. Igen. Hát nagyon izgalmas. Köszönöm szépen. És ilyenkor, ha ennyire sok mindent tulajdonképpen a lelkedből kiadsz a nagyvilágnak, az azért nem ijesztő, hogy ezt utána több száz ember fogja meghallgatni, több száz. Reflektál? Vagy több lehet, száz, 100-200 meghallgatja. Nem azt mondtam? Több százat. Lehet csak több százan hallgatják, mert majd kiderül, hogy mennyire szeretik. Hát nyilván van egy ijesztő része, igen, lehet, hogy ez a jó szó, nem tudom, de közben inkább izgalmas. Tehát, hogy ez nekem egy olyan dolog, hogy ezáltal magamat is így jobban megismerem meg. Sokszor az van, hogy így
foglalkoztat valamilyen gondolat, valami szövegrészlet, valamilyen zenei ötlet, és gyakorlatilag ahogy megírom és megcsinálom, akkor jövök rá magamról valamire, amit eddig nem tudtam, mert így úgymond tudat alatt megfogalmazódott bennem, és mivel ez már ilyen reflexzerű nálam, hogy így konvertálom az élményeimet és az érzéseimet zenévé, ezért így sok mindent tanulok magamról, és ez szerintem egy érdekes dolog, és emellett nem rossz az, hogyha ezt így meg tudom mutatni az embereknek, hogy figyeljétek, amúgy ezen mentem keresztül az elmúlt 2 évben, és hogy tanuljatok belőle, vagy ne. De erre az introspektív oldalra szerintem a zenétben nem kap akkora média hangsúlyt, mint mondjuk nyilván a politikai része, vagy a celeb része, de például, tehát hogy a másnap, a sírásó, a jegyzetek, de még a vidámabbnak mondott számokban is, mondjuk a Hős Krúbinál a második rész, tehát hogy gyászoló tumor, stb. Tehát hogy ezekre szerintem sokkal több figyelmet kéne fordítani. Hát valahol érthető, hogy sokan nem vágynak arra, hogy ennyire mélyen belemenjenek egy zenei alkotásba, hanem inkább csak ilyen felszínesen próbálják fogyasztani, ezzel nincs semmi probléma szerintem, és nyilván az is érthető, hogy ahol elhangzik Orbán neve, meg Gyurcsány Ferenc neve, az úgy hamarabb felkapja rá az ember fejét, mint arra, hogy valaki arról beszél, hogy másnapos és szomorú. de nem tudom, nyilván azért az új albumra, az ösztönére is jut ez is, az is, mindenféle dolog, de igen, nagyobb hangsúlyt kap az ilyen befele nézős része. De ha ezt visszatérve arra, hogy hívják rá, nincs kompromisszum, csak művészet. Én nagyon szerettem, amikor kiraktad Insta Storyba, hogy én vagyok a magyar Lil Pump. Azt nagyon szerettem, mert utálom, hogy mindenki ezt mondja, hogy én a magyar Eminem vagyok, én a magyar Tupac vagyok, én a magyar mindenki vagyok, de ilyet még nem mondtak, hogy magyar Lil Pump. Viszont... annyira nem is találó szerintem. Hát ezért ezt akarom mondani, hogy viszont ezzel így Pumpi nem biztos, hogy azt mondja, hogy nincs kompromisszum, csak művészet. Ja, hát én azt hiszem, hogy már nem emlékszem, melyik koncertemről hazafele a buszban valami este ittasan posztoltam, és csak így ráflesseltünk erre a hülyeségre, hogy én vagyok a magyar Lil Pump, már nem tudom, hogy miért egyébként, és csak hogy kiírtam. Tehát ebből emögött nem volt nagyobb gondolatiság, ez csak így alakult. De hát szegény Lil Pump kezd is eltűnni már is, úgyhogy elég rövid karrierje volt az öregnek. Ez a Harvard Dropout album, az rossz volt. Hát ja, de az borítékolható volt, hogy nem lesz egy hosszú életű karrier, de aztán még ki tudja, lehet, hogy a következő projektje szárnyakat kap majd. Nem hiszem, de nem baj. Nem baj, igen. De akkor ezt a poénkodós társadalomkritika, politika megemlítést, ezt most már teljesen otthagyod, vagy azért még kapunk belőle az bőven van benne. Tehát, hogy továbbra is vannak kérdések ebben a témában is, amelyek foglalkoztatnak, és azok természetesen bekerülnek a zenébe, nyilván ilyen társadalomkritika, politika témában. Illetve nyilván humorom is remélhetőleg továbbra van, és ezt sem próbálom így tudatosan. Nem zárok ki semmit tudatosan a zenémből, hanem ugyanúgy, amikor vicces kedvem van, akkor vicces zenét írok. És így nyilván sok humor is van az új albumon, meg van benne, reflektálok benne ilyen politikai dolgokra is. Valamelyest talán kevésbé, de hogy ez elsősorban annak köszönhető, hogy az előző albumot kampányidőszakban írtam, és egyszerűen több inspirációért, mert mindenhonnan ez folyt, míg most kicsit ilyen uborka szezon van, ugye azért történnek az ilyen korrupciós ügyek, amik így szoktak, de hogy hát az a mindennapok. Igen, de hogy és nyilván ez így benne is van az albumban, de hogy így kevésbé intenzíven foglalkoztat, mert az ilyen kampányidőszakok, meg választási időszakok, azok mindig annyira abszurd időszakok szerintem mindenkinek, hogy akkor így minden felborul, minden erről szól, és annyira bizarr itthon, ahogy ez így lezajlik, hogy az szerintem nagyon inspiráló volt nekem abban az időben, és most is nyilván tud inspiráló lenni a némelyik esemény, de most kevésbé intenzíven kapjuk így folyamatosan arcba a Soros Györgyös plakátokat, meg mit tudom én, mint amikor éppen meg akarja magát választatni újra a kormány. De most akkor inkább a lejtőben is inkább ezt az energiáidat, ezt a beszólogatós energiáidat inkább most, ahogy láttam, a zeneipar felé fordítottad. Most így benne vagy 2-3 éve, ahogy mondtad is, hogy itt van Groovy, és egyáltalán nem úgy csinálja senki. Ezt mivel látod ennek az egész zeneiparnak így a legnagyobb, nem tudom, visszásságait, és te helyedet hol látod benne?
Hát hogy mondjam, nem szeretném olyan tekintetben kritizálni a zeneipart, hogy de szarul csináljátok ezt így kell csinálnotok már, hogy mindenki csináljon, amit szeretne, aztán majd meglátják, hogy boldogulnak vele. De abban a tekintetben azt gondolom, hogy van egy egyedülálló pozícióm most a zeneiparban, ami szerintem nem annyira vitatható, függetlenül attól, nyilván valakinek tetszik a zené, valakinek nem, ez szubjektív, de azt szerintem nem lehet elvitatni attól, amit az elmúlt pár évben történt, hogy olyan mondjuk, hogy olyan nézőszámokat mozgattam meg egy koncerten, ami nem jellemző az olyan előadókra, mint én, akik, tehát érted, az elmúlt évtizedben kik csináltak parkos bulikat. A Petőfi Rádió kompatibilis zenekaros, pop-rap, az volt a trendi, ezek ilyen, nem tudom, célcsoportokra létrehozott termékek inkább, ami nem is probléma, és örülök mindenkinek, aki ebben sikeres, meg sikeres karrierjük van, tök jó. De én nem, tehát szerintem nem lehet tőlem elvenni azt, hogy nem ezt csináltam, hanem látványosan azt, amit akartam. Hogy igen, én akartam egy olyan számot, amiben banánokról rappelek, és állok a mikró előtt 1,5 percig mozdulatlanul a klipben, és annyi hangzik, hogy ne, és ennyi. És hogy tehát ez nem volt borítéka attól, hogy ez működni fog. És ez szerintem mindenképpen egy jó dolog, hogy ez működött, még akkor is, hogyha valaki azt gondolja, hogy szar, amit én csinálok, minden jog megvan hozzá, de az, hogy ennyi embert el tud érni egy ilyen projekt, szerintem azért fontos és jó, mert kitör egy utat az olyan előadóknak, mint Kapitány Máté, Lil Frak, Jude Law, Dénes, Figura, stb. Sorolhatnám, meg most főleg ilyen rapcentrikusan mondtam, de nyilván más műfajokban, amiben kevés vagyok jártas is szintén vannak, hogy meglátják az emberek, hogy lehet karriert csinálni abból is, hogyha fasz a zenét csinálunk, vagy olyat, amilyet akarunk csinálni, és nem csak abból, hogyha tudatosan létrehozzuk azt a zenét, amiről már látjuk, hogy működik, mert működött korábban is. De egy számodban több olyan szöveg van, amit hogyha egy ilyen pop-rap előadó adna elő, akkor véget érne a karrierje. Tehát... Nem biztos, hogy véget érne a karrierje, de sok tekintetben. Igen. Ez nyilván, de hát más is a közönségük, tehát most mit tudom én, a különböző zenekaros hip-hop előadóknak, akik az elmúlt évtizedben nagyon sikeresek voltak, idősebb a közönségük nálam, és nem biztos, hogy azt akarják hallani, ahogy megbasszák az anyjukat a számokban. Még a fiatalok ezt látványosan nagyon szeretik hallani, úgyhogy ilyen tekintetben azért is lenne rossz lépés nekik, meg bizarr is lenne, nem tudom, 42 éves zenész elkezdene olyan dolgokat mondani, mint én, nem is illene hozzá, de hát ja, igen, tehát hogy ugye sok kompromisszumot hozott sok előadó itthon azért, hogy sikeres lehessen, és ez az, amit én nem szeretnék. De amikor elkezdett már kirajzolódni, hogy ebből akár karrier is lehet, akkor sem mondta senki, vagy volt benned egy félelem, hogy lehet, hogy ezt nem kéne, mert akkor ebből nem lesz semmi, mert akkor Petőfin nem fogják játszani, vagy nem fogok eladni akvárium koncertjegyeket, stb. Az a helyzet, hogy szerintem nem érdemes, tehát hogyha ha abban a helyzetben vagyok, hogy valami olyasmit kell csinálnom, amit én nem tartok 100%-ig jónak, de azért csinálom, hogy sikeres lehessek benne, akkor már csinálhatok valamilyen más munkát is, ami egy kiszámítható megélhetés még 52 éves koromban is. Mert ki tudja, hogy klubiként meddig fogok tudni sikeresen funkcionálni, tehát ez valójában egy elég nagy kockázat, ami most rövid távon úgy tűnik, hogy kifizetődő, de hosszú távon valójában ki tudja. És ezt akkor éri meg bevállalni, ezt a kockázatot, hogy az ember egy ilyen karriert vállal, amiből teljesen megjósolhatatlan a jövő, hogy mikor felejtenek el egyszer csak el az emberek, ha azt csinálja tényleg, amit szeret. Hogyha most nekem olyan zenét kéne írnom, amit nem szeretek, akkor inkább mennék vissza a reklámügynökségbe dolgozni, ahol tudom, hogy 30 év múlva is lenne munkahelyem. És ilyen tekintetben szerintem valójában nem éri meg arra figyelnem, hogy működhessen ez a dolog, mert vagy működik így, ahogy szeretem csinálni, vagy ha nem, akkor abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy van diplomám, dolgoztam előtte reklámügynökségben, van egy olyan közegben mozgok, ahol fasz a cégekben dolgoznak, emberek be tudnak ajánlani, és tudok vállalni egy polgári karriert, meg ki tudok menni Ausztriába legrosszabb esetben, hogyha itthon túl ismert vagyok ahhoz, hogy felvegyenek, és ott még a fizuk is jobbak, úgyhogy igazából ennyi. De azzal, hogy így visszatekintve most már így kitapasztalható, hogy szerencséd volt abban, hogy így jöttél ki rögtön, mert azzal, hogy azzal indította, hogy Orbán vert ki a Ferinek, így most már, akkoriban még nem tudhatod, hogy bejön, de most már így
szinte bármit megengedhetsz magadnak, hogy bármit kimondj. Tehát az image-ed most már megengedi. Igen, ez egy felszabadító érzés is, hogy nincs semmi, ami nem fér bele ezen a ponton. Meg még ha mondok is valamit, amin felháborodnak megint az emberek, akkor így, megszoktam, felszoktak háborodni. És hogy így ez van. És annak én is nagyon örülök, hogy pont így ezzel a projekttel sikerült befutnom a nehéz lábérzésre, mert gyakorlatilag tára nyitva minden kapu előttem, most minden irányba elmehetek szövegileg, tartalmilag mert azok, akiknek eddig is tetszett, azok nem azok, akik finnyáskodnak, hogyha valami olyan hangzik el, ami esetleg sértő lehet valakinek. Ez egy tökéletes végszó. Ezt mindig elmondja. Mindig elmondom. Viszont mielőtt befejezzük, ez egy újdonság, amit mostanság vezettünk be, hogy húzhatsz egyet. Nem is húzhatsz, hanem megkérünk, hogy húzz. És mondj egyet. Igen. És ez egy kérdés lesz, amire kíváncsiak vagyunk a válaszodra. Tipikusan hány lap és milyen oldalak vannak nyitva a böngésződben? Tehát nekem úgy van beállítva a Chrome, hogy mindig üres lappal indul, ha megnyitom. Úgyhogy mindig nulláról indulok, mint a zenei projektjeim. Nem olyan sok. Szerintem olyan, amikor így csak úgy netezgetek, akkor egy ilyen 4-5 lap van megnyitva. Ott van valami idióta YouTube videó, amit nézek, meg Facebook. Meg az inkognitó mód. Hát nem, tudod, az ilyen erkölcsös gyerek. Úgyhogy csak olyan dolgokat fogyasztok az interneten, amit utána anyukámnak is megmernek mutatni. Szóval én azt tippelném, hogy olyan 4 oldal van átszámban egyszerűen megnyitva. Szépen így karban tartva kiixeled, ha már nem használod, stb. Ja, nem, az túl nagy rendet nem tartok a gépemen, de igyekszem. Jól van. És hát köszönjük szépen Krubinak, hogy itt volt, hogy itt Köszönöm, voltál. hogy itt lehettem. Az albumot azt mindenképpen hallgassátok meg. Március 23. És Budapest Parkos koncert, meg hát egy egész turné is indul az album után. Június 5-től. Tehát szerintem mindenképpen csekkoljátok le Krubinak az Instagramját, ahol láthatjátok, hogy éppen hol, mikor, milyen koncert lesz. Igen. Lejtő Spotify-on és YouTube-on is. Igen. Van még bármi? Nincsen semmi? Akkor megnyertük. Köszönöm szépen. Ja. Hát még köszönjük, hogy szépen. itt voltál, hallgassatok minket jövő héten is. Hello! Sziasztok! Garázsmenet! Nem, ez nagyon gáz, most már menjünk innen.